Mi ez a sor? Álljatok már sorba, ha egyszer tornaórán vagyunk. Kösd be a cipőfűződet, kisfiam, mert ki van kötődve. De gyere egy picit előrébb, te is, ne bujkáljál. Mondjuk így, jó. Ez már megint hiányzik? Hát nekem biztos nem. Biztos standby üzemmódban van. Standby-ban, persze. Ha ti is álljatok már, mert külön kérvényt kell benyújtani, álljatok. Gyere már előrébb, légy szíves. Úgy. Mi ez a pohár? Az ott egy T-rex jelző. T-rex jelző! Hát igen, hogyha jön a T-rex, akkor ez így el... Dzsungelben érzed magad, kisfiam? Hát nem, de... Nem érdekel, álljál sorba, mint a többiek! Ne rögtessél! A víz megremegett. De nagyon. Akkor remeg a víz, hogyha T-rex jön. Hogyha T-rex jön errefelé. T-rex! Ennyi?